Five Nights at Buddy's, ez valami utánzott, de megnézem. 4-szer fogok játszani vele. Másodszor fogom kijátszani, azt hiszem. Pakisztánba csinálták. Úristen. Nagyon creepy amúgy. Kamera fel. Úristen, ott van Buddy. Már az első nézésemnél. Nézzük. Ott nincs. Hú, ember. Na jó van. Ott van Buddy, új, még mindig. Jaj, ember. Holy shit! The fuck is this? Na fel a kamerát, lefagyott vagy mi? Fel a kamerát, köcsög. Na. Ó, bejöttem. Na, ott még jelzi, hogy hány százalék van az estében. Nézzünk egy kis kamerát. Kamera! Kamera fel, köcsög! Kamera fel! Ember, lefagyott a játék, vagy mi? Kamera fel, azt mondtam. Kamera fel, köcsög! Na, inni, ha. Nincs ott. És ott van. Na jó van, nem szeretnék szóval behugyozni. Jaj. Na nézzük. Hajnal 2 óra. Mint hogy délelőtt 2 óra. Ez nagyon kora. Most ott van a játék. Délelőtt 6 óráig tartottam ez a játék. Délelőtt 7 óráig, nem tudom. Úgy van beosztva. Nézzük fel a kamerát. Köcsög fel a kamerát. Megint lefagyott a játék. Köszönöm. És ott van Buddy, és figyel azzal a nagy gülű szemekkel. Ott figyel. Figyel, de mit figyel, és miért figyel? Nézzük akkor egy másik kamerára. Már 3 van. Akkor nézzük megint fel. Elég mókus feje van ennek a Buddynak. Akkor az éjszakában ott néz téged. Elég sötét folyosó. Ott figyel engem, holy shit! Holy shit, out. Le! De az ott benézett az ajtón, úristen! Az ott benézett az ajtón, holy shit! Ember! Amúgy is húgyoznom kell szó szerint, és még ezek itt rám nézegetnek. Én lehet, hogy tényleg be fogok húgyozni. Ember, fel a kamerát, köcsögök!
Látszik, hogy pakisztániak csinálták fel azt a kamerát. Nincs ott Buddy. Ott van Buddy. És figyel engem azokkal a nagy mókus gülszemeivel. Jó. Na. Na, már 5 óra van. Délelőtt. Holy fucking shit. Na. Fel azt a kamerát, köcsögök. Fel a kamerát. Fel azt a kamerát, lefagyott vagy mi a... Milyen nehezen lehet a kamerát föltenni, az egyik baj ebben a játékban. Ó, Isten! Ott van az a mókus fejű izé. Az a nagy táskatestű mókus fejű. Úristen, fel a kamerát, köcsögök, nem akarom itt nézni ezt a hülye pofáját. Na jó van. Kamerát föl. Kösz. Ott vagyok a halba. Itt figyel, Buddy. Buddy. Biztos azért, mert az egész Buddy-ja, vagyis teste egy nagy táska azért. Vissza a kamerát, köcsögök! Ember! Nem bírták megoldani, hogy vissza tudják ilyen könnyen tenni a kamerát. Lefelé! Na. Az ajtókat is néha nehezen lehet nyitogatni, és akkor pont akkor jön oda Buddy, az azért elég szívás. Még ijesztő is. Fel a baszott kamerát, pakisztáni köcsög, móktalan, nem tudom mi. Mik. No. Olyan, mintha valami kapitányi hajóba ülnénk, aztán mókus meg nyezgetne minket. Már így nem is olyan creepy, hogy elmondtam. Úristen. Na, csak elsőre olyan ijesztő, másodszorra már nem. Hello, Buddy, mi van? Hú, a végén már azt mondom, hogy cuki, csak ezek a szar izék, mint a középkoriak lennének, ember. Azt a baszott kamerát! Nincs itt Buddy. Halba sincsen, akkor ez egy végbe lesz. És itt van. Már nem is kell húgyoznom. Akkor, mikor Buddy be akar nézni az ajtón, és rácsukom az ajtót, akkor rögtön azt mondja, hogy nézzem meg a kamerán. Rögtön akkor már felkapcsolódik a kamera. Holy fuck! Nem, ez délelőtt 6 óráig van ez a játék. Menjél már fel, kamera! Kamera fel, shit! Kamera felfelé, köcsögök! Nem. Hello, Buddy! Mi van? Jó érzed magad? Nem érdekel. Csak az a creepy, mikor benéz az ajtón, hogy meg szinte semmi. Biztos azért kapcsoltam most fel a kamerát, nem is nyomtam, mert Buddy be akart nézni. Jó. Ember, kezdek unatkozni egy kicsit. Ez olyan, mint a Five Nights at Freddy's, hogy nézegeted a kamerákat, már rohadt unatkozol, aztán bejönnek a creepy fofák, másznak mindenhol.
Most megint felkapcsolta a kamerát. Miért? Buddy már feltűnt valahol? Halló, mókus. Fú, a végén már olyat fogok rá mondani, hogy az... Hogy azt én nem akarom erre mondani, mert... Nem tudom, kicsit olyan érzésem van, hogy... Már bocsánat, hogy ezt mondtam. De az egy kicsit ijesztő is. Nagyon béna utánzat. Na, szerintem. Hello, mókustáska, hogy is hívják? Mi van? Mit nézel? Mi olyan érdekes ott a falon? Miért nézed? Nem is a falat nézed? Merre felé nézel? Árulnád? Ja, persze, nem, te csak ott állsz aztán. Akkor nem nézek oda, meg mész, mint egy köcsög. Fel a kamerát! Kamera felfelé, köcsögök! Fel a kamerát! Igen, van. Mi folyik így gyöngyösen? Mi folyik így gyöngyösen? Ez a Buddy, ez mindenhol itt van? Vagy nincs mindenhol ott, csak így össze-vissza feltűnöget? Ember. Mókustáska, hogy is hívják, félek ennyire? Olyan, mint egy táskatestű mókussai ízé. Mesébe kellett volna tenniük 5 éveseknek, hogy horrorjátékba beleteszik. Oké, hogy játék meg minden a Freddy. A gyerekeknek volt eredetileg, csak horrorjátékot csináltak belőle, az oké, de hogy a Buddy ez is eredetileg létezett, vagy az nem? Na, nem tudom. No, még mindig 5 óra, már telik a játék erősen. Fel a kamerát, köcsögök! Ember! Akkor a köcsögöket még nem láttam. Fel azt a szott kamerát! Leállt a 294%-nál és kilépett. Mi a segg? Visszalépek. Nem. Ember 294%-nál megállt. Úgy szokta lenni, hogy egészen lemegy 0%-ig, és ott szokott megállni. Hát igen. De most nem úgy volt. Most 294%-nál csak úgy leállt, nem tudom miért. Nem mindegy.